Na, sziasztok, skacok! Üdv mindenkinek! Atis vagyok, és megint egy ilyen demo kipróbáló streammel érkezem. Nem más lesz most, mint ez a RoboCop Rogue City című játék. Hát azt kell mondjam, hogy mikor ezt a játékot így közzétették a készítők, egyébként a Terminator Resistance című játék készítői csinálják, ami nekem egyébként nagyon tetszett játék, azon még egyébként fogok is játszani valamikor. Tehát az ők készítői csinálják ezt a játékot, és hát elég nagy reményeket fűzök ezért hozzám, mert egy ilyen kis ilyen, nem is tudom milyen ilyen kis cégről van szó, egy ilyen indie szerű valami megmozdulás, és ahhoz képest eléggé ügyesek, meg eléggé, hogy is mondjam, ilyen alázatosak az aktuális French, tehát a Terminatoron nagyon alázatosak voltak, úgyhogy ugyanezt várom el a RoboCoptól is. Most itt kapott ez a előzetes trélerek alapján ez savat is, meg borsot, meg jót is, rosszat is ez a játék eddig, hogy néz ki, meg hogy csúnya lesz. Hát én most már itt észrevettem ezekből a videókból, ami már most van, hogy sokkal szebbek az emberek is, tehát hogy jobban ki vannak dolgozva. És ugye Unreal Engine 5 fogja meghajtani ezt a játékot, és állítólag azt mondták, hogy az egy belépő játékok közül az egyik legszebb lesz. Tehát nyilván ez ilyen Kickstarter demo, vagy mit tudom én, trailer alapján nem értem, miért kellett még elásni ezt a játékot. És akkor én fel is szólaltam egy kommentben, hogy hát azért még elég korai szerintem ezt a gémet így lehúzni. Most kint van egy demo, meg lehet nézni. Én egy picit belejátszottam. Nekem egyetlen egy bajom van a játékkal eddig, de majd ugye végigvisszük a demót, és akkor nyilván meglátjuk. A performance, tehát én nem tudom mi történt, de oké, demo, lehet a teljes játék az kurva jól fog futni, de eddig ez demo borzasztóan fut, tehát borzasztó. Oké, nincs egy atomerőművem, szóval hozzátesszük. GTX 1070-es kártyám van, i5 9006-os procival, 32 GB-mal. És így, hogy FSR-ben full lovon vagyok, talán úgy, most kikapcsoltam a Stream Overlay-t, mert most el akarom tesztelni, hogy hát az overlay kikapcsolása úgy, mint a Hogwartsnál így ad egy ilyen 10 FPS-es impactet, performance impactet. Ezt most megnézem, de ilyen köbő ilyen 57, van ahol 45, tehát 45, 57, 62 FPS, ilyeneken ugrálgattak így az értékek. Úgyhogy meglátjuk. De minden esetre nekem jó így, hogy most ez a szar performance-szal viszem végig, mert igazából a játék érdekel, hogy milyen maga a játék design, a játék menet, milyen benne, aztán majd a performance az nyilván az változik. Szia Macikám, és szia Széber! Sziasztok, köszönöm az együttműködést, valószínűleg jó, mint a Resistance, akkor már megérte elkészíteni. Igen, én is a tehát nekem is a Resistance egy ilyen etalon, és az jó volt az a játék. Jó, nem egy kolosszális game, tehát van sokkal intenzívebb, jobb játék annál is, de szerintem egy általánosan egy jó kis játszható játék, tehát el lehet benne chillezni, lazulni, eltölt az időt, Terminátorba, faszom, tök jó egyébként. Tehát én ugyanezt várom ettől is, tehát én nem akarok egy ilyen AAA féle kolosszális gémet, nekem egy RoboCop játék kell, ennyi, és
robotzsaru nem egy nagy valami, tehát nem egy nagy sztori, nem egy ez egy feeling, ez egy mém, ez egy legenda, tehát... Na mindegy, tehát csak azért mondtam el ezt itt, hogy nekem ezen a konfiggal így kb. Úgy vettem észre, hogy nem is csúnya, de is úgy kb. Majdnem megvan a 60 FPS-em, de szerintem ez egyébként ez itt valami egyszerűen csak az, hogy még nincs rendesen optimalizálva az játék, eznek sokkal jobban kéne futnia egyébként. Play, new kampány. Normál, most nem akarok itt izélni. Köszönöm. Na. Quantic Dream. Tehát ez a Casey Wong feje is már sokkal jobban amúgy. Nem olyan, mint a trailerben. Mondjuk én is jobban örültem volna egy mocapnek is eredeti színészekkel. Thankfully, our homesick sailors are back on US soil. Welcome back, boys. In local news, a new crime wave that is sweeping Detroit has already claimed the lives of 21 police officers. Here's a statement from the head of OCP, Omni Consumer Products, that's funding and running the Detroit Police Department. Old Detroit has a cancer, and that cancer is crime. OCP feje az Old Man. OCP holds the scalpel. According to our sources, the attacks were aimed at nevét, catching the attention of a man whose identity remains unknown. This dangerous new guy in town seems to have his eye on doing business in old Detroit. Your filthy hands off me! Shut I'm sorry. There seems to be a disturbance? I'm a big fan. Now move! Na, betörtek a tévészékházba. Don't adjust your television sets. Your regularly scheduled program will be back shortly. Now, this message goes out to the new guy in town. It seems that you're looking to spend some money in this great city of ours. I'm here to tell you that the Torchheads are open for business. You may have heard of us as the #1 supplier of nuke in old Detroit. Torchheads? Fákja fejek? Ez ilyen punk banda? Available in front of every convenience store, school, or library near you. But that's not all we're capable of. Let's get you up here. We'll get Officer Howard to illustrate the point. You see, Officer Howard made a drug bust that cost us a lot of money. We want to reward this dutiful officer with a performance bonus. Igen, és azon, hogy nem mondták a nevét, és azon gondolkozom. Igen, én ez a nuke, lehet benne lesz a RoboCop is, az milyen jó lenne bossként benne lenne, meg ugye az ED204-es, vagy melyik a disznó robot, disznó vinnyogó robot. What is it, huh? Arson, smuggling, drug dealing, good old-fashioned murder. We do it all. You've got the money. Geci, belőtte a zsarút, Geci, ez meg kidőlt. Lehet meg is halt, Geci. Ezt láttátok, Geci? Ez kurva jó. Csóró. Tudok, nem is drogos, érted? Ez belővi a Gecibe. Jó. Most kapcsoltam, hogy belőtt, az úgy... Jó, van, oké, elalszok egy kicsit. Na, mindjárt jön a robó. Szétbassza a picsátokat. Ja, azt bírom, hogy mindig csak így jön. Jön, oké, kiszáll a kocsiból, és akkor... Igen. Imád, a robotzsaru kurva jó amúgy. Mondjuk itt lehetett volna a RoboZsaru 2-ből a jelenet, amikor felrobbantják a kocsit az elején, és akkor így ugyanígy mutatják, hogy kinyílik így az ajtó, így kirakja a lábát, és az hang, az a az kurva jó. Szalgassuk meg. Tehát nem ez volt ami most, hogy csak így kiszáll, aztán jó van. RoboCop 2.
Robbery. Gun store robbery, azaz. Mikor így megjön, mikor felrobban a kocsi, és figyeld a hangot, geci. Ez a hang, geci. Jó, hát jó, nem azért bántsam a játékot, de ez egy elég gyengusz volt. Na, én már egyébként beállítgattam ezen a utcán, itt leföl sétálgattam. Meg elnyomtam a... Hát grafikailag igen. Azért mondom, hogy állítgattam itt, de borzasztó. Borzalmas. Most kikapcsolom az FSR-t. Hú, geci, ez ilyen 30 valány FPS, ez így nem. Úgyhogy talán ez... Talán a... Ja igen, az anti-aliasing-et még nem lehet használni, igen, ez a baj. Mindegy. Így legalább megvan a frame-em. Lehet futni is, úgyhogy sorry, nem a legszebb minőséget mutatom be, de... Sorry. Nem tudok mit csinálni, lehet szar a gépen már ez, de nem hiszem, hogy ez a grafikával... Tehát a Resistance ugyanígy nézett ki, az Unreal 4-es volt, és ez fúra bírta a gépen. Szerintem ez nem baj. Nem, pont azt mondom, hogy amúgy nem különbözik, tehát nem is értem, hogy mire ez a nagy gépigény. Ugye most megérkezünk ahhoz a... Tehát maga a TV székházhoz megyünk? Van ilyen scan mód. Nem tudom ki milyen zsarú meg mit. Mondjuk ilyeneket nem nagyon tudom, nem volt adatbázis a robócsarnál. Csak hogyha bement a izébe, azt így megújjazta a számítógépet. Jó, amúgy jól lát. Oké, szar most a felbontás. Mondjuk ezen a YouTube streamen amúgy is mindegy. És egy nagy izé. Can't wait any longer. Those trigger-happy maniacs have a ton of hostages. És a szinkron hang is a Peter Weller amúgy, az eredeti színész. What is the situation? Ő az. OCP tells us to stand down till SWAT arrives. That's our situation. Looks like I'm on the way out. Not so fast, buddy. Who do you think is gonna clean up this place? I'm not letting you off that easily. A sorozatot kiskoromban néztem, de annyira nem érdekel, nem tetszett, mert gagyinak éreztem, mert akkor is volt benne ez a torsz fejű csávó, aki mindig rakétával lövöldözgetett a robotcsarúra, itt. Man, Louis. Azt tudtad, hogy képregényben vagyis a Louis az így rácuppant a Murphy-re, csókolózott vele, meg ilyenek? Nem is értem, hogy mit akart tőle, amikor nincs fasz a csávónak. Egy fej egyébként a robotcsarúra, Lessük, csak egy fej. Ami megmarad belőle. Meg az a gerinccel gondolom. Reinforcements have arrived. I knew you'd say something like that. Tehát egész este egy robot. We need to find another way. It is too dangerous to cross. For me, but you can take the heat. Go, I'll figure something out. Besides, you could do with a head start. Go on. Kicsit ilyen teltéles animációk ezek. Amire én mindenképp régen is volt egy fekete. Igen, van egy evil robotcsarú is, arra tudok én is ezt az összecsap majd. Dobják el a fegyveréket, és feltűnés nélkül kövessenek. Ezt kicsit jól lehet a régen. Igen. Drop it, scum.
Hát most azt hiszem, hogy nincs zene. Fullamon. Aj, betegeli nekem a izék. Keci, ezért csak eltalálnám már. És az eredeti zene van. Remélem, hogy cover. Anyád. Eliminatrix, tehát iktassuk ki a fenyegetést. Lehet venni ezért. Nem minek, a robónak jó a fegyvere. Program. Investigate individuals or objects. Aha. Valamit itt vizsgálni kéne? Látok ilyen, hogy izé van ilyen... igen, here, night vision. Mondjuk az night vision lehetne az F. Oké. Miniatek az ez, jó. Ability dash. Interact, Intranet tab. Inventory. Szedjem akkor az I-ba, az meg. Fire mode X, aha. Azt... ezt mondjuk. De amit furán lő amúgy. A lényeg telídelőm is nem fekszik el. Eden boss, szia, üdvözöllek a csatornán. Au. Aha. Igen, azt már észrevettem, amikor kipróbáltam, hogy vannak ilyen szerelő csomagok, és azokkal tudok igazából healelni. Nem kényelmes a gunplay-om, mellé lövök állandóan, pedig egére játszom. Pontatlan. Egy gamepaddel lőnék olyan édesen, várj. Controls. 8. És mi történt? És miért ragad be az izé? Beragadta a zoom. Jónak tűnik a játék, majd meglátjuk. Még nem értünk a végére. Lewis, you're here. Az a baj, ma már nem bízok semmiben. Szóval örülök, hogy újra rászoktak a kiadók meg a készítők a demo gyártásra, mert egy jó ideig nem volt semmiből demo. Gyerek a gatyámba. They sabotaged the elevators and staircase too.
They obviously don't want to be disturbed. Nagyon ilyen mouse laggos egyébként, tehát nem ez a feszesen mozog az hanem ilyen, mint tudom, ilyen kígyó, vagy nem tudom. Ezt nem szeretem. Na mindegy, hát majd kijön a játék, akkor meglátjuk, hogy fut. Egyébként most nem sokára fog. Pénztárca, crime evidence. Fasz. Ők eléggé csókos szája van a Murphynek. Hát az eredetiben is olyan volt. Mondjuk én inkább a Louisnak azt a csókos seggét néztem sokszor meg annak is a száját. Az amúgy ez egy szép nő volt, csak a filmben annyira nem látsz, még mindig zsarú széve volt, de van a több filmje annak a nőnek, és ilyen tök szép az a csaj amúgy. Wow. I will keep them coming. What a warm welcome, don't you think? Nem is ilyen volt a hangja a fegyverének. Mondjuk az mondjuk egy már részletkérdés. Így jobb, hogyha lassabb az én most eltalálom. Van valami. Hamis pénz. Az inventoryban mi van? Objective skillek. Mi a fasz? Ez sok év. Szia Gyuri! Az ikonikus fegyverben benne volt a Blood. A izébe is benne van a Far Cry 4-be is. Amúgy. És az nekem megvan, mert DLC-vel vettem. Nuke. Nézd csak, Nuke-ot vettem föl. Ja, aha. Nuke túladagolásban halt meg. Aha. Ezek az ilyen szerelő... Azért nem erre fúlom vagyok, nem? Csak 3 lehet nálam. Crime evidence. Fogj már ki majd egy ilyen ütést.
Neki nem tudom mi értelme van a izének. Geci. Ezt is fájtok. És játszottam, akit játszottam vele egy pár hónapja is, tehát eddig már kétszer próbáltam az elmúlt évek során felrakni, működésre bírni, de valamiért vagy az első pályán túljutok, és a másodikon kifagy, vagy el sem tudom indítani, de most már múltkor el tudtam indítani, de már úgy kiábrándultam abban a játékban, hogy nem működik rendesen, hogy ott hagytam a faszomba, pedig gondoltam rá, hogy kiviszem majd azt is igen egyszer. De most már igazából jön ez a játék, nem tudom, hogy mennyire akarok időt fecsérelni arra, hogy ezt a régit, pedig tudom, hogy nem egy olyan rossz kis game az. De lehet gondoltam rá, hogy konzolos verziót majd lehet, hogy azt megpróbálom emulálni, vagy valami. De boss, még talán rosszabb, mint a Colonial Marines. Neked mi bajod a Colonial Marines? Aztán ez egy tök jó játék. Nekem azt különösen tetszett ez a játék, most lehet, hogy ezzel meg fognak kövezni egy páron, de most már nem mi van az előbb. I am detecting a short circuit. We need to isolate the cables. I think I've got something just for that. Ez egy jó nagy fasság, mert a rágó a gumi nem vezeti az áramot, ez szigete. Mondjuk a nyál az igen. They're holding everyone in the studio. It's on the 30th floor. Nem tetszett a Colonial Marines. Azzal még tuti fogok játszani, ez nekem annyira tetszett. Martinnal végigvittük, szóval tök jó volt. Kimondottan tetszett az a játék. So, our friends in blue finally decided to join our glamorous show. I'm afraid you're too late for my autograph. Chopper's ready. I've got De ne belenézzél, but játsszál the vele. party goes on. Guys, make sure you provide all our guests with a decent amount of amusement, so don't skimp on the nuke. See ya. What a freaking psycho. Ez mi We need volt? to be Ez, quick before they kill anyone else. mi volt az az arcképe volt? Look, Murphy. You saw something, didn't you? We are here to enforce the law, Lewis. Let us stay focused. Right. Just keep in mind that I'm here if you need me, partner. Slime bags detected. Just look at that, boys! The police dog and its bitch! Not sure which one is which. You're gonna take that back. Nem tudom. Scumbag! Szaggatok. Egyszerűen nem lehet célozni a játékban. Ja. Az csak grab. Tényleg ez a grab hogy működik?
Milyen a város innen fentről? Komoly. Ugye Detroitban van a robotzsaru. Detroitban játszódik. Get out of here. Strong antidepressants. Igen. Megölték a túszt. Thank God you've come. This lady really needs to see a doctor. Murphy, these people need help. Why don't you go ahead? Szia, I'll stay Macek. with them. Right. This is Lewis. We have rescued 3 hostages, one with a gunshot wound to the abdomen, requesting urgent medical assistance. Over. Keresd meg és szabadíts ki még hátra maradt túszokat. Itt nagyon leesett az FPS-em. Elég sokat kibír a... sokat kibír a némelyik ilyen tag. Azért a fején van egy olyan szar.
Ez az F1 futam, az igen, mackó. Micsoda hírek. Melyik futam van most amúgy? Vagy lesz, vagy mi volt, vagy van, vagy lesz, vagy mi volt? Bazd meg. És eléggé kap. Darling, could you get the napkins from the cupboard? Sure thing, Mom. What are we having? És mi van? Mennyi a HP-m? Surprise. Little man, have you washed your hands? Of course. Sorry. No more discussion. Most halucinál? Alex, what do you think about the color of this dress? I'm not sure if I like the pattern. James really looks up to you. He said in school that he wants to be a police officer just like his dad. We cannot let him pass! It's your fault, moves, cop! I'm not dying here! Get me another one of those choppers, like the one that took Soot! You hear me? You work so hard, honey. Why don't you take some leave? We all could use a little break from this reality, don't you think? Wakey, wakey! I'm talking to you, Shiny! Stand back from that door, or I'll shoot her! I swear to nuke! I don't know what I would do if I ever lost you. You got 3 seconds! 3! Our family is the only thing I need to be happy. 2! Are you fucking deaf? Promise me, we will stay like this forever. 1! Last chance, weirdo! I love you so much, Atis. You okay there, Murphy? What does it want? Get it away from me! I am sorry. Can't you see? It's unstable! Ma'am, please, calm down. It's been a very tough evening, and I assure you that everyone wants to be back home with their families. Though for some of us, the night has just begun. Kicsit megzizizett a Murphy. Bezizizett. Ennyi a demo? Ez csak ennyi volt. Menj már, ez ugyanolyan, mint a filmben volt, geci, ez az... Úristen! Ez tök ugyanúgy volt, mint a filmben is volt egy ilyen jelenet, hogy így ebbe a szögből vették fel az egész.
Van itt kurva, zsebes, drogos. Meg van zsebes, drogos kurva is. Get back in line. Reader mester. Good job, Murphy. I think you're forgetting someone. Officer Lewis, you were remarkable. Soot ran off with his tail between his legs. Would have been nice if we caught him, though. All right, all right. Are you done with this circle jerk, huh? Good. We've got a problem. The malfunction caught on camera provokes a question. Can we put our safety into the hands of a machine? Especially one as unreliable as RoboCop. We asked Max Becker, the head of security concepts at OCP. De most erre mondhatnák, hogy ez volt a csel. És mit kezd itt kiakadni, hogy azért? Ez volt a csel, hogy a robot megáll, a csaj még mögül elővi. Most ezt simán ki lehetne játszani. Pillanatnyi üzemzavarról. Fasság. Ez ki ez a Max Becker? Ezt nem is várom. Mr. Becker, I've got more questions. I just want to snap her little neck. But she's got a point. This was not an isolated incident. It's a pattern. A pattern that the old man wants examined and fixed. De most ő most néha nem hibázhat, vagy Time to see what's nem hiding in that metal head of yours. We know what's egyszer in egy Murphy's picit head. nem úgy íz, és akkor It's what's in már yours beizél. that Jó, worries most us. oké, majd... Push me, and you might just find out. You. Amúgy nagyon jó meg... Tehát a modellezés megint nagyon jó, kurva jó meg van csinálva a RoboCopnak, az izéje is. Formája, minden. Ez ugyanígy nézett ki Geci a filmben a rendőrkapitányság. Csokom. Na, ugyanúgy csinálják, mint a Terminator Resistance. Abban is mindent stimmelt, a legutolsó kis ilyen fasság is. Anthony Harris. Jó, akkor meg kell mennünk ugye abba a mi izénkbe ilyen a pihenőhelyünkre. Nézzük meg körbe egy kicsit. Nagyon kurva jó meg van csinálva. Tetszik. Kapott egy sérülés, látjátok, van ilyen nagy orpadást a izék a látószögünkbe. Missing body. Nancy Maguire. Na jó, ezt látok. Sting. Na, most itt van nagyon több ilyen. Jó, oké, tehát lehet ilyen mellékküldiket is izélni, meg van ugye fők. Most nem megyek be a mellékküldire. Na jó, összerakodjunk, menjünk. Ez pont a mellékküldi. Oh, be a sport and move his ass to the drunk tank for me. You've got your special gloves and extra protection, so you shouldn't mind. Nem tudom, ki volt. Nekem most ez a holding cell kéne. Várjál? Inkább erre. Bazd meg, ez a izé is kurva jó amúgy. Kurva jó. Tudom, hogy ilyen... Tehát most aki
főleg fiatalabbak, vagy esetleg akinek teljesen kimaradt így a robotzsarú, annak ez így semmi, ez egy most ebben mi a jó ebbe? Most ez egy egyszerű ilyen izé. De nem hisztek el, de ugyanígy nézett ki a filmben minden, és kurva jó volt. Lehet, hogy ez egy ilyen egyszerű csúnya folyosó, de így a film miatt ez egy kurva nagy súlya van amúgy. Tetszik. És hogy bejárhatjuk ezt egyébként. Megfürdünk. Jó, nem rostás lesz. Rostás lesz a robotzsarú. God damn it, when will this be fixed? Don't hold your breath. OCP isn't looking to spend a dime on our equipment. Van még egy objektív. De komoly, geci. Hogy Hondúra? Okay, let's get on with it. Why don't you take a seat for me? Ez volt ugye ilyen megfigyelő hely, meg ilyen pihenő helye a robónak. That's a nasty scar. I'd like to see the other guy. Am I right? You do not. Trust me. Don't mind me. Ez az első film után játszódik vajon? Badikert elkapta? Clarence Badikert? Az egy kurva jó karakter, az egész banda nem tetszik, az egyik legjobb ilyen gonosz tevők bandája nekem. Az igazi utolsó rohadékét, semmi nem számít neki. Igazi bűnöző. You sure know how to make an impression on the ladies. Doesn't it hurt him? Hurt? Lady, he's a machine. He's legally dead. We can do whatever we want with him. No, madam. It does not hurt me physically. So we're going to equip you with a little monitoring chip. It will do a real-time check of your systems so we can get to the bottom of what the hell is wrong with you. From now on, your performance will be monitored and graded. So better be on your best behavior, huh? The chip is in. Let's see what we have here. Én beraknak neki valami chippet be az, amit a kordába tartja. Ja, hát igen, itt jó elbasztam, tehát ugye lehetett volna itt több, mindegy, nem erre játszunk, hogy passzába meg legyen minden. De most van végig az első küldje. Skills, aha. SK. Szóval van 315 XP. Aha, egy hirtelen így gyorsan tudok, tehát így engem sprintelni. Akár rárontani valakire, vagy fedezékbe vonulni. Aha, a fókusz, ez a slow motion skillnek a időtartama. Na most ez lenne jó akkor, mikor ilyen túlszokat kell menteni, hogy ne lőjék le őket, hanem én ugye belassul az idő. Ah, értem. Scanning. Hát ez mekkora távolságból tudjon szkennelni. Ha több adatot tud gyűjteni ezekből a ilyen-olyan nyomokból. Ezzel meg sokkal jobban, tehát több lehetőség nyílik a beszélgetésekkel, mikor valakivel beszélgetek. Menj már a picsába, még ilyen is van. Star Trek játék az most hamarosan lesz, pont ma olvastam. Ez ugye meg több HP, több armor, és nagyobb damage. Legyen ez a fókusz, én azt gondolom, hogy ez olyan...
Most ez hogy? Bazd meg, ilyen rikosé, bazd, ez kurva jó, hogy ilyen ki tudja számolni, hogy ilyen mandinerből is le lehet lőni olyat, aki mondjuk fedezék mögött bujkál. Ez kurva jó. De nem tudom beaktiválni. De az hol lát? Ja, itt, jó. Aha. Akkor csak egy van. Akkor legyen ez. Vagy ne legyen. Damage. Igen, de ez csak, hogy közelebb kerülök hozzá, értem. Jó, mindegy. Exit. Oké. Well, I can already see Szevasz, Zalán. activity in your hippocampus. We'll have to keep an eye on it. Other than that, Agysejtrombolás? Miért itt csak agysejtrombolás történet, hogyha valaki itt van? Vagy te rombolod másokat sejtjét? Okay, nothing disturbed. However, like with any new upgrade, I recommend visiting the range to check if you need calibration. Is that everything? Actually, no. Doctor? Oh, yes, sorry. My name is Dr. Olivia Blanche. Szevasz, Bondi. I'm a police psychologist. Itt I mindenki. specialize in dealing with police officers suffering from emotional trauma. Emotional trauma? Might as well talk to the microwave. It hasn't been working properly either. OCP wanted to see if you'd be willing to have a talk with me as part of your evaluation. I noticed that a great deal of care has been put into making sure that your mechanical components work. However, one aspect of your composition that has been severely neglected is your human side, your brain. Igen, ezt a filmben is egyébként mondták. Mindjárt mondom a gondolatom. What do you think, Doctor? Would save us a lot of hassle. I don't mind the hassle. So what do you say, officer? Is that possibly something that could be of interest to you? I am not sure. Robo, Reed wants everyone in the briefing room in 5. It's about the new guy. Excuse me, Dr. Blanche, but I am needed elsewhere. But we... Ugye most is mondta ez a Alex Becker, ez a faszfej, hogy jó, ez csak így ilyen mikrohullámsütő, még ez egy robot, nem lehet, és ez a filmben is volt, hogy ugyanegy ilyen öltönyös, ilyen tintanyaló geci ugyanezt mondta, és akkor mondta nekem, hogy hogyha ennyire kiakadnak, meg csodálkoznak ettől, hogy ugye az emberi részével valami olyan dolog történik, ami nem egy gépre jellemző, tehát hogy az emberi része mondjuk döntést hoz, vagy felülkereked, akkor mi a fasznak csináltak kiborgot? Tehát akkor miért csináltak egy olyan robot zsarút, egy olyan terméket, amiben egy embernek a részei, főként a agya van benne? Tehát akkor nem csináltak egy rendes robotot, mert most ez is ki van akadva, hogy most miért hát bazzeg, egy emberi agy irányítja az emberi agyat, nem lehet csak úgy kizárni, bazd meg. És nem is tudták. Ugye öntudatra is ébredt a Murphy, tehát ugye meghalt, és akkor utána csináltak belőle egy ilyen és akkor úgy tervezték, hogy nyilván egy ilyen lesz, ilyen robot, de utána csak bekapcsolt az agya, és öntudata visszaébredt. Tehát akkor mi a fasznak csinálnak egy ilyet? Tehát akkor nem az a lényeg, hogy egy emberi tehát az emberi agynak a jó képességeit, meg az emberi agy által kivitelezhető
dolgokat vigyék bele egy gépnek a működésébe. Tehát akkor ne csodálkozzon azon, hogy ő így, hogy nem feltétlenül úgy csinál mindent, mint egy gép, egy mikrohullámú sütő. What seems to be the problem, officer? Reed is in the briefing room, and I have my hands full. There are so many complaints filing in that I can't keep up. It's getting crazy. Hát igen, a Kane az meg igen. Drogbáró volt. Tehát az a picsa volt igazából egy... az se volt százas, az a pszichiáternő, aki ugye kiválasztotta, hogy a Kane-nek az... Mi a fasz? De most ezeket hagyjuk. Mert most akkor... Mi van? Mert akkor ez mi? Nézzük ezt. Segíts, ezt tevez rendőrtisztnek. Ez valami része, igen, az a részeges, aki ott ült, hogy azt így le kell vinni, vagy mi, valami ilyesmi. Ez mi ez itt? Ja. Just take him downstairs. Ő nem bírja el a csaj. Értem, ne kell vinni a részegesét. Jam, basszva, geci. Síra. Nem tudom, ki basszom el. Tegyél már le. Murphy, I heard you're scheduled for calibration. Step right up and press the button. Whitaker. Look who's back home. Just toss him in one of the empty cells. Finally home. Sleep tight. Eddig egyébként hangulatos ez a játék, szerintem. Na mi ez a... Locked and load. Reméleznek ki segíteni. Felnyitni egy ilyen beragadt tárolót vagy szekrényt. Még nem megyek rá fölküldire, azt szerintem ide kell jönni a lőtérre. Szóval lehet ez. Lehet fönt föl kell menni. Ez is így volt a filmben, geci, ez a garázs, geci. Csak kurva jó, geci, a setting, ugyanolyan, mint a filmben. Úgy megszólalásig. Egyébként lehet, hogy visszamentek és ezeket a helyszíneket tőle megnézték, sőt nyilvánvaló. Mert valahol fölvették a filmet. Lehet még ez a rendőrös is egyébként tényleg így létezik, ahogy van, amúgy máig. És ott vették fel a filmet. Milyen szekrényt kell kinyitni? What seems to be the problem? My damn locker won't open. Can you try? Nem tudom kinyitni. Wait, what is all this shit doing in my locker? They wanted you to be safe out there. Yeah, you guys, very fun. Ez mi ezek? Ilyen könyvgránát, vagy milyen faszom? Flashgránát. Jó, mi van még? Too many complaints. Hogy túl sok ilyen bejelentés. Az a nagy sor, az mind ilyen feljelentéstevők. Aha, igen, ezeknek kell segíteni. This line is open. Please form an orderly queue. Officer, I have a problem. My neighbors are hostile toward me. I think it's because they're jealous of my new dog. Why would they get so worked up every time I take him for a walk? What is his name? He has a beautiful red coat, so I call him Fire. He likes to hide, so sometimes I have to yell, Fire! Fire! To find him. Anyway, will you do something about my neighbors? Micsoda?
De a kutyáját hívják úgy, hogy Tűz. És akkor keresgéli, akkor mindig üvöd neki, hogy tűz, tűz, és akkor azt hiszik, gondolom azt hiszik mások, hogy tűz van. A szomszédja. Your behavior disrupts public order. I must issue a ticket. That's fine. I don't mind paying the price for having the cutest dog in all Detroit. Next, please. I got something for you, officer. I know where you can find a wanted criminal. Ha, ez fel akar dobni egy körözött bűnözőt. I want details. Are you blind? I'm the guy from that poster, so here I am. Now, Saját magát akarja feladni pénzért, geci. Fine, but I still get the reward, right? Nem tudom, legyen ez. It's not the reward I was hoping for, but I'll take it. It'll be good to get back to jail. Life as a free man can be tiring. Szeret a bőribe ülni, és szabad kéne, elég fárasztó lenne, azt mondja. Vannak ilyenek, akik ilyen a bőriben érzik jól magukat. Kiengedik, az direkt csinál valamit, hogy visszamehessen. How long has it been? Just over 2 days now. We do not Meg consider eltűnt a gyereke? within 72 hours. Oh, please, I'm begging you. Something's not right. You really need to find him. Még nem telt el a 72 óra. Most mondhatnám neki, hogy jöjjön vissza még egy nap múlva, csak akkor tehetek valamit, vagy az, hogy ilyen részletek. What is his name and address? Tehát, hogy George Elkins, 7706 Orchard Avenue. Let me check. Your son was found dead 2 hours ago. 2 órát találták meg holtan a gyerekét. Bazd meg. Thanks for the help, Murphy. Na jó, akkor menjünk a főküldire. Ja, nem. Ja. Füst, szerintem is ilyen füstbomba, tisztogatom. Tép az ajtót, az ki van nyitva. Demóman. Ja. Ez csak ilyen félig van, tudod, mindig ott, ahol kellene. Demóman. 50 pontot kell lőnöm. Unless you want to try to break the record. Nem tudom, a fej vagy a izé mennyit ér. Úgyhogy melkasson meg.
Nem jó, hogy én nem töltök nagyon gyorsan. Ez már nagyon gyors. Ezt meddig kell csinálni? Good job. I'll let the eggheads know that we're good to go. See you in the briefing room. Okay. Fej 5 hasárom. Jó, már nem figyeltem, örültem, hogy eltalálom. Ja, gondoltam, hogy a fej többet ér, azért lőttem néha a fejre is. So, what's on today's agenda? Most jön ilyen eligazítás. The crime has been on the rise ever since what the media has named the new guy in town showed up in the city. The word on the street is that he wants to Hát igen, ezt elhiszem Zalán, igen, hogy jobb, mint a kincsövelnének, jobb a bőribe ülni. Meleg van, adnak neki enni. We need to find him before things get out of control. Where do we look? Our best bet is to see if he made contact with the Torchheads. Robo, I want you to start by checking the arcade downtown. It's become a high activity area for punks. Understood. Everyone else, keep your eyes open. Any questions? Any word on Briggs? What happened to Briggs? He's been missing since yesterday. Shit. Officer Briggs remains missing. That's over 24 hours since he's been in contact with anyone here. Are the two cases connected? No reason to assume so. But if anyone finds Briggs' informant, we might learn something new. All right, now get out there. Filmek, én is szeretem. Nagy kedvencem gyerekkoromból is egy nagyon jó emlék. Most azt is megnéztük egy pár hónapja, lenyomtuk. Az vagy a 4-5, ha ezek van nagyon szarok, a 1-2-3-at szeretem, meg nekem még a 3 is egyébként tetszik. Pedig ez már ilyen VHS szintű izé, de nekem tetszik ez a film. Nem rossz amúgy. Ja nem, majd jövő héten nézzük meg az új fűrészt. Tényleg, Elga, már megbeszéltem az Oscarral, hogy akkor pénteken nézzük. Osszival megyünk megnézni. A 2014-es Robot Zero nekem nem tetszik. Szerintem szar. Van benne egy-két jó jelenet, de amúgy az egész... Nem. Nekem nem. Meg van tekerve a sztori is, ami nekem szintén nem tetszik. Nem is úgy néz... Nem így néz ki. Szerintem ez a régi Robo, ez jobban néz ki, mint az új. Tehát ilyen... De mi a? Ez biztos, ez egy demo egyébként az a játék? Nem baj, én végigviszem szívesen nektek, csak szólok. De nem megint egy ilyen csövi. Szegény. Delta City. Ez az örök projekt, bazdmeg az egész film izé, de soha nem építik meg, bazdmeg. Mi a küldi? Azt mondja... Kérdezősködj arról, hogy ez a szút, hol tartozik, tehát a szút ugye az, aki az elején volt, az a punk, aki betört a tévészékhez, és a híradós helyére így leült, azt is elkezdett dumálni, ez a szút, a szót. Down. You're scaring off my customers. Can't hear you. Music's too loud. Good evening. Are those two men bothering you? First, they harass my customers. Then they threaten to burn down my shop. You need to do something about it, officer. What do you want, cop? Can't we have a little bit of fun? We did nothing wrong. The music is too loud. My sound sensor measures 126 decibels. You are damaging your ears as we speak.
Oh, man, don't talk to me like that. I don't understand numbers. Nothing wrong, you say. I say, nothing wrong in breaking criminal bones. Maybe we should all practice what we preach. I don't know if there's something wrong with this beer or if listening to this silver nutcase made me sober up. Come on, man. Let's bail. Nem akartam összetörni a rádiójukat, azért most két ilyen huligán, de most nem akartam a cuccokat összetörni. Mert ott volt az, hogy fogom és szétbasszom a rádiót, de ezt nem akartam. És most tényleg nem csináltak a nagy bűn, csak miért itt kell hangoskodni a izé előtt, a volt előtt farmok. Courthouse. Aha. It's getting colder. Föl tudok mászni. How was I supposed to know someone would steal our old tires? What the fuck? Igen. Máig egyébként szerintem marha jó film, és főleg az egy egyébként az elég gór. Tehát azt hinné egy ilyen ember, aki nem vágja, hogy robot zsaru. Jaj, ez biztos ilyen ilyen nagyon gyerekfilm, ilyen robot zsaru, érted? Közben nem. Oké, ez ilyen sci-fi benne, meg minden ilyen mese, de amúgy meg geci gór. Tehát, hogy ilyen véres, ilyen, hát nem 18 évalóknak való az a film egyébként. Az elején is, hogy kivégzik a Murphyt, meg utána is azért van több ilyen jelenet. Tehát így marhára nem gyerekfilm szerintem. Micsoda? One parking ticket is all it takes to improve mindfulness. Most nem értem. Wow. Emmely. Milyen mekkora utca, izé részeket így be lehet járni. Tudom, merre jártam már. Igen, erre. Oda kell menni. Hey, Robo, can you help me out here? Be a man, Pig. Why make such a big deal? How can I assist you, officer? Segítséget kér a zsaru. One shifty dealer. This guy steals Nuke from other pushers to sell it at half price. This dopehead buys from him but won't tell me his Snookot lobott más dilerektől, hogy ő féláron eladja. You were carrying for 3 different pushers, so you either like to walk for miles to buy Nuke, or you appreciate a discount. Don't take it out on me, because the guy broke your nose? As you can see, he doesn't want to cooperate. Letting them steal means... Hát ez egy hülye... Azt mondja, hogy hagyni kell, hogy lopja el, ami kevesebb drogot jelent majd az utcán. Hát nem hiszem, I will make him cooperate. According to my directives, there are several ways to convince him to cooperate. I ain't gonna let it reprogram my brain. We can talk, but don't let it drill into my head, okay? The guy's name's Maurice, but I don't know where to find him. I always arrange a place over a payphone. I'll give you the number. Let's hope it works. The dealer knows where the others hide their stash. We could collect Nuke from the whole neighborhood if we get to him. I will take care of it. But you need to find a payphone first. Try near the supermarket. I think at least one of them hasn't been smashed by vandals yet.
Ha? Milyen transz, hol? Széber, az sav, nem? Hol? Miről beszéltek? Nézzük meg ezt a... Most ez egy kis mellék feladat. Nem működik a telefon. Nice shiny armor, officer. Wanna be my knight? Koszos kurva. Most ez a dealer, ez most vallott a csávó a dealerről, és most hát itt kell bejönni. Világban úgy fröccsög a vér, nem pésül szornyítod. Igen, azt vágom, csak nem tudom, hogy ott mit kellett volna még csinálni ennél az autónál. Hey, this shit is rigged. That's a serious accusation, kiddo. Someone might think I would allow such illegal activity in my high-class business, which I do not. I get lost. You work for Soot. Tell me where to find him. You cops are giving me a stomach ulcer. Stop asking me about guys I don't know. Withholding information can lead to bigger trouble than a stomach ulcer. Look, I'm a busy man, so I'm going back to my office now. Why don't you join me there, and we'll talk. Oh, on second thought, you can't do that, 'cause you don't have a warrant, do ya? What a douchebag. The basement. Ez nem az a játékterem, ami a 2-ben volt, ahol a kis csávó árulta a drogot? Have you witnessed the owner participating in any criminal activity? Are you kidding me? Half the things I've seen around here would be enough to put him behind bars for a decade. Let us hear your statement. No way, dude. He might be a douchebag, but if you lock him up, this place will get closed down, and where am I supposed to play hooky then? School may seem now like a difficult option, but it will pay off in the future. Ez így van. Future? Én is megbántam, hogy nem You must have a leszartam a microwave for a sulit. brain if you think that. És mondta neki a Robbo, hogy inkább sulival kell foglalkozni, mint így lógni. Mert hosszú távon kifizetődőbb lesz. Kialvatlanság jelei vannak ezen a gyereken. Na jó, menjünk be ebbe az irodába. Come back with a warrant, cop. Okay, was a question to see just find clues.
got such amazing colors. And there's not one, but two of you? From now on, I promise, I will cherish you more. Your body readings suggest substance misuse. Oh man, Gyere, Fatih, a egyetemre real nyomom like át TJ legjobb. laser? You are so incredibly shiny. I'm definitely getting more of this stuff. Who sold you drugs? I really shouldn't say, but you are my TV heroes. All right. All of the arcade staff will sell to you, as long as you got cash. Unfortunately, I'm broke, but I have a great idea. You could help me sneak into the basement. They keep a huge stash of goodies down there. Drugs in the basement? I will take care of that. Would you really do that for me? Way to go, TJ! Majd én tudod, mit csinálnék a kis tökeibe a Resistance-szel? Nyilván még kéne azért valami kampány, azt én nem bánnám. Plusz tennék bele egy-két ilyen kóp módot, hogy a rendőrőrsnek a ostroma, amikor Terminátor megostromolja a rendőröset, és akkor lehetne az, hogy ilyen több játékos lenne rendőr, és akkor le kéne győzni a Terminátort, ami betör. És ugye geci erős lenne meg minden, úgyhogy nehéz lenne legyőzni, meg mit tudom én, de azért, hogy így, tehát így, vagy valami ilyesmi, hogy ilyen dolgokat lehetne, hogy ezek kurva jók lennének. Hogy meg kell védeni a Sarah Connor, te vagy a Kyrie's, és akkor ott lövöldözni ki a technoáról, meg ki kell menekíteni a izét, és akkor így jön utánad, meg ilyenek. Valami ilyes, nem tudom, jó, nagyon elborult már az agyam, tudom. Ilyeneket lehetne beletenni amúgy. Ezt a Resistance még nem anyagolnám le, abban én még tennék contentet abban a gameben amúgy. Open the door. I have the warrant. Oopsie, I think I dropped my key somewhere. You'd have to break down this hardened door if you want to get in. That will not be a problem. Oh. Thingy. It's RoboCop! Surrender your weapons. Ugye ezek is ilyen... azok a... azok a... fákjafej pánkok vagy kik. Jól előöldözték a izének. Páncélomat. Tudom, ezek az elejtett tagfegyverek, ezek annyira nem érdekelnek amúgy. Aha, most várj, ez a skillem az már készen áll, várj, ezt nézzem meg, hogy lenne jó. Slow motion. Ezt lehet, hogy átrakom inkább T-re. Shield.
nézzük a... Sok pont C, az jó. Az jó. Úgy egyáltalán lesz el módom azt ki... Szóval lehet fölnyitni. Ott van valami kábel. Szóval vezet. Open the door. Oké, Széber, kösz, itt voltál, csücső. Can't a guy just sell drugs to kids without you harassing him every 5 minutes? Who am I hurting, huh? They all want it. Where do I find Soot? Well, if that's the case, shut it, bozo! Unless you want to end up in the ghost house like that cop's informant! And don't you dare open that door, I'll shoot you! One of you is not a real Torchhead, but just an imitator. I knew there was something off about you! Me? It's you! I always suspected you never went through initiation. Take that back! Or what? Shit! You hot-headed bastards! For fuck's sake, don't shoot! I'm gonna open the door! Tell me, where can I find Soot? Straight to business, huh? Looks like you're my type of guy. But even if I wanted to help you, I can't. Only his closest people know his whereabouts. I just distribute his stuff, and to be completely honest, I don't want or need to know more than when the next shipment is coming. You must know the location they mentioned. Tell me where they took the police informant. And if I tell you, what's in it for me? You can get your sentence reduced if you cooperate. Yeah, but if word gets to Soot, he won't do business with me again. Once I am done with him, he will not be doing business with anyone. That's a good point. I think we've got a deal. They've taken him to the ghost house. It's what they call one of their sites. From what I've gathered, it's that big, burned-down building, a bit down the road. Anyway, that's all I know. That will have to suffice. For now. To the streets. Egy skill pontom van. Ha? És már tudok ilyen sok vévet, tehát le tudom szánolni a... Ha? Tudom már C betölt. Jó, ez egy kurva jó. Dispatch. Requesting a squad car. Hívott is ilyen rendőrautót, hogy elvigyék ezt a csókát. Töltsék ki, wow. Ja.
is Reed. Mayor Kuzak just stormed into my office. Apparently, his niece's car has been stolen. Find it. This goes to the top of your priority list. You can start by asking about it at some of the local garages. For the record, it's a blue SUX 6000, registered to Melissa Kuzak. Ez a Verda, az az SUX, az új Verda, amit reklámoznak, ez kurva jó. És valami izé van, hogy a Reed... Igen, lopott autó. Tehát valakinek ellopták az autóját. Nem tudom, eddig egyébként nagyon hangulatos ez a game egyébként. Milyen hosszú ez a demo, te jó ég. Hát, ja. És milyen hosszú lehet a játék, hogyha a demo ilyen hosszú? Ez a Benz autó javító műhelybe kell menni. Egyébként Steamen fönn van, elérhető skocok, ingyenes, föl lehet tenni nyugodtan. Ki játszani akar vele. I found a dumpster behind the megastore. I got $15 for them. Shh, quiet, unless you want to lose them. Crime evidence. Nézzük meg ezt a... Benz Auto Repair. Hey, I might be a little late filing my tax return, but sending a one-man army seems like an overreaction. I am here to investigate the theft of a blue SUX 6000 that belongs to Melissa Kuzak. Fancy car and fancy name, but I hardly ever get the pleasure of dealing with either. Do you have any information about the whereabouts of this vehicle? To be honest, I did some work on one of those cars recently, but I can assure you that it was not the one you're looking for. Do I have your permission to search the shop? I know what the world's like, but can a man go about his business without being harassed all the damn time? I can come back with a warrant, but then I will not be knocking. You think that's going to scare me? This is Detroit, for God's sake. People try to threaten me nearly every day. I do not try. You know what? If you really think you'll find evidence of that SUX ever being here, then be my guest. Ezzel rávettük, hogy hagyjam, keressünk ez az autó utáni.
Kéne több ilyen hogy level 2-es legyek. Valami út talált. Most nem olvastam el, de valami nyomban. Szerintem a bennek kell még egyszer nyakára lépni. Hogy... See, I've told you, you'll find Jack all, because there ain't nothing to be found. This place is legit. I need access to one of your lockers. I can't allow that. It's my workers' private possessions. You said your shop has nothing to hide. The locker you have in mind belongs to a boy named Scott. He works for me on and off. I have to admit, I had a tiny feeling he might have something to do with your case. I will open his locker for you, but I won't be held accountable for what's inside. That's his locker. Go on, have a look. De mi alkalmazottjának a szekrényét nyitotta ki? Is he your man? For the time being. Where is the suspect? You see, he hasn't turned up for work for some time. This morning, when two thugs swang by looking for him, I knew he must be in trouble. I've overheard him Két ilyen rossz arc már kereste a csávót a nap folyamán. Give me the precise location. I can't tell you exactly where it is. All I know is that it's one of the garages near the local storage compartments. Is he a temporary worker? You could say that. We fall out a lot because he brings a lot of hot stuff to the shop, and I'm not okay with it. And you let him come back? It's hard to make an honest living these days. That's why I understand his struggle, and I let him come back. Working here keeps him out of trouble. And to be frank, it's not easy to find such a good mechanic either. Tell me why you think he is responsible. He's young, bright, and would like to rule the world. I get it. But nearly every month, he gets himself in trouble. It is not enough to make assumptions. I'm not a cop, but I've seen many things in my life. And where there's smoke, there's usually fire. Why did you cover for him? I can't watch a decent kid like him get swallowed by this city. Don't look at me like that. Instead of giving him up, I was encouraging him to come clean. But a man can only try. That is all for now. Hey! Make sure no harm comes his way. He might have done some foolish things in the past, but he's a good kid, and he deserves another chance. A court of law will be the judge of that. Csak ezt a Scottot kell megkeresnünk, akkor ez a Scott nevű alkalmazottjához vezetnek így a nyomok. Hát, hogy ellopott egy autót. Azt mondta az öreg, hogy nem is dolgozik nála teljes munkaidőben, hanem a máshol is. És oda elmegyünk. Ja, nem, hogy itt van egy másik garázs. Aha. Oh God, I messed up good. You must be Scott. What did you do with the blue SUX 6000 that you stole? Hey, well, why would I have anything to do with that? I have found evidence in Ben's shop. You can't possibly help me.
I don't want to cause any more trouble, especially for Ben. Admitting to a crime is the best course of action for any young offender. I can't go to juvie. Who's gonna fix this mess? My duty is to serve the public trust. Okay. I admit. It was me who jacked the SUX. But he didn't leave me any choice. Who is he? I can't tell you. If he knew I gave him away, he'd take revenge on Ben. Oh God! It must be those thugs! We're dead! No one is gonna save us. If they are Tudom, mert a criminals, robot zsaru, bazd meg. saving. Hogy meg fogunk halni. Bazd meg. Hello? Anybody home? Where are you, Scotty boy? Oh, shit. It's the metal. Oh, I've been hit. This is awesome! You did it! They didn't think that through. Maybe A you csávó can ezt put an hol end él? to Ez this még after all. dimenzióban él? I am missing vital information in order to resolve this case. I'll tell you what you want. Just please, help me fix this screw-up. Where is the car now? Oh man, I'm sure it's still in their chop shop. It's a warehouse on the northeast side. The entrance is concealed, but I'm sure you'll find it. I'm no fighter, but if there is any other way, I would like to help. Maybe you need some more intel. Why were you hiding? You saw those thugs. They were looking for me. They realized I tricked them. They wanted the SUX 6000 from Ben's shop, but I didn't want to get him into trouble, so I stole a different one. I doubt anyone would have given a shit, but word on the street is that it belongs to the mayor's niece. Who did you mean by him? It's Rex, from the local gang. I only did petty jobs for him mostly, but this time he made me steal that car. He said he wanted the SUX 6000 we were repairing at Ben's. When I said it was too hot, he slashed me with his knife. Tehát ugye az a lényeg, hogy ezt a srácot, megint ez a punk bandának az egyik ilyen rákényszerítette, hogy lopja el ezt az SUX 6000-est, és nagyon félt. Egyszerűen nem tudta, hogy mit csináljon, meg főleg ennek a Ben bácsinak nem akarta, hogy baja essen, mert rájuk szálltak ezek a pánkok, hogy ezek ilyen autószerelők, meg mit tudom én, és akkor ezek hátot jobban el tudnak lopni, vagy nem tudom, valami ilyesmi. És most azt mondjuk neki, hogy lehet, hogy el kéne menni a rendőrség. I know. I just thought I could figure this out by myself. Ben was right from the start. I shouldn't have gone down this road. That is all for now. Proceeding to the vehicle's estimated location. You are calling for backup, aren't you? Negative. Effect calculation minimal. Azt mondja a gyerek, és most hívni fogsz erősítést? Negatív. A fenyegetettség szintje nem olyan magas. Kurva jó. Robotzsaru, bazd meg! Menj már faszomba, érted? Ugye ez a gyerek, geci. Robotzsarúval nem lehet szarakodni, bazd meg. Ta-ta-ra-ta-ra, ta-ta-ra-ra. Nézzük meg ezt a Rex nevű punk köcsögöt, aki... Gyerek, ne firkáljál! Citizen, I'm ordering you to discontinue this deliberate act of vandalism. Screw you, man! Most itt valamit tudnék itt vizsgálni, vagy mi? Tehát elrohant a gyerek. Menjünk a izére.
Para. Come so. Lábnyomok. Azt mondja, ez egy rejtett. Igen, azért nem is feltűnő, ez biztos egy ilyen rejtett fal. Ó, lehet skill pontokat is találni, baszki. Aha. Ez például Vitality-nél van egy olyan izé, hogy ilyen áram feszültség dobozokból, ilyen fuseboxokból fel tudom magam tölteni, mint a filmben is volt, hogy benyúlt, csak ott igazából annyi, hogy kisütött a memóriáját. Ez a dash az, ami engem nagyon érdekelne. Chip modification-ból szóval. Na jó, legyen az armor. Azok jön a nem dob... banyán. Hát ha jó meg lesz csinálni, hogy ne legyen ilyen mouse lag, meg jó legyen rendes framerate, kurva jó lesz, még meg is kezdem megszokni, csak nem szeretem az ilyen lötyi célzást, azért vettem G-Sync-es monitort is, hogy ne legyen már ez a V-Sync által sem mouse lag egyébként, mert már nagyon untam. Nem szeretem, azt szeretem, hogy jó pontos a célzás. Deduction. Ezt be lehet ütni? Nem. Mert ez a deduction az... Ja, az itt... Aha. Valaki most szart.
Engineer level 6-os. Ami boss jöhetne. Itt van a kocsi. Ott ez SUX. Szétlőtték, bazd meg, azzal a hülye bodyker az egyik autót szétlőtte az a katonai ágyúval, vagy mivel. Return to the streets. Egy kis staminám nincs, vagy van? Nem tudom, és kéne, hogy legyen. Itt a kocsi. Jó komoly. De így nézett ki amúgy. Amúgy meg ilyen tök szarverda egyébként, nem tudom, hogy a nagy szám. I can't believe you've actually done it! Do you think I could take that car back to the owner and say I'm sorry? Maybe she won't press charges. This car is now in police custody. Oh, please, I could really use a helping hand right now. Otherwise, I'm back in juvie. Most egyébként megtenném, hogy letartóztatom a srácot, vagy azt, hogy vigye vissza magát. Egyébként tényleg egy rendes gyereknek tűnik. Jó. Proceeding to secure the perimeter. Keys are in the ignition. Thank you so much! I promise I won't mess this up! Stolen vehicle. Jó. Mi van még ilyen objektív? Ez az, hogy... Detect violations. Ja, ez ami, hogy ahogy hangoskodtak a gyerekek előtt is, ebből még 5-öt kéne találni ilyen hasonló ügyet. Meg bűnbizonyítékot találni. Na, nézzük ezt a másikat. Ezt a dealerest, igen, ezt. Milyen semi-open world-ben most kaptunk egy ilyen mappet, map részletet, ami egyébként nem is olyan pici, ahogy így megnézzük. És itt be lehet járni, hogy nyomozni, mit tudom, ez milyen. Evening, officer. Hát itt cica. Kicsit. Dad, what does eviction mean? And who's a debt collector? Why can't I open the door for him? Dad, tell me the truth. Are we poor? Dad? Dad? Tired of your kids asking annoying questions? You just want to relax after a long day. Itt firkált a gyerek, de nem tudom, itt lehetne valamit. Stop shaking in your boots. Look, RoboCop is here. We're safe. Menekült a gyerek. Bebújt a kukába a gyerek, geci. Sírok. Gyernek, itt lesz benne, figyelj. So, what you gonna do?
You can't put me behind bars. I'm still a kid and only done it once. Just let me off with a warning, will ya? Ugye mondja, hogy most mit akar tenni, azt mondja, rács mögé dug. Én még mindig gyerek vagyok. És először csináltam ilyet, csak figyelmeztessen, vagy valami ilyesmi, és akkor itt van, hogy ez az utolsó figyelmeztetésed, vagy nem esik bajod. It is my duty to warn you not to commit that, or any violation again. Yes, sir. Thank you. I'll do my best not to get caught again. Hát ezt adjuk már, az első dolga az ezt még firkálni fog. Ellopott óra. Jól néz ki a game egyébként, hangulatos. Kicsit ilyen Kingpin jut eszembe, a régi Kingpin játék, annak volt ilyen utcái. Erre tudok menni. Itt mi van? Ez mi? Mondjuk ez egy kicsit izé, nincs testem, nem látom. A lábam láthatnám, amit talán. Keresek egy működő telefont. Lehet, működő telefon. Shh, pigs. Mind your own business, cop. Beugassam meg, köcsög. Aztán még beugattam, érted? Kurva anyádat. Game Club Arcade. De itt már voltunk, nem? De nem ide kéne mennem. Nem, és mi van? Find a working phone. Oh. At least it ain't raining. Kukádol öreg. You see that guy down there? He's an asshole. És nem azért, de egy ilyen óráról nem tudja, hogy kié, tehát... És hogy talált egy jó, és a csövié. Érted? Mondok, tehát ilyen hülyeség egy kicsit. Egy stolen watch. Az óra, óra és pénz, mindig azt mondják, hogy hát öcsém, ezt buktad, mert meg nem mondod, hogy kié, mi, honnan, kinek a tulaj. Mondjuk még egy ilyen új órára még oké, mert lehet, hogy van ilyen száma vagy valami, de... Ilyen általános izé, hogy ez arra már idegvizet iratsz, ha eltűnt. And she takes off her top and says, "Hey, this is a private conversation, pig." Mike was driving and we heard what we thought was a blown tire, but it was just a gunshot.
Mi volt? Today, the whole nation mourns the loss of Mr. Pinky, host of America's most beloved children's show. Help! Help! This rascal was trying to steal my cart. Look what he's done! Have I just wrecked your life savings? Tough shit, stinker. Antisocial behavior towards a fellow citizen can be classified as a crime. Lesson for the future. To save yourself the trouble. Clean up on the double. You can't do it. I was only messing. I could have just picked it all up. You tell him, Robot Man! What a fucking joke! Most mi van, ezek mit csináltak itt? Most az így fel van, ez borul, vagy? De bazd meg, most mi van, ahol kerestem itt valahol egy telefont. One that likes swimming in oil surely must be swimming in money. Working phone. Ebben a körben, ha. Tudom, lehet itt találni telefont. Congratulated you yet. He's my favorite TV star. Thanks to you, Kurt's finally had a reason to watch something other than the fast food channel. I was merely doing my duty. That kind of hostile situation is not the only thing I can resolve. Can you tell me what happened here? Nasty murder. The victim is a white female, mid-20s, identified as Casey Carmel. Had a history of petty crime and prostitution, but believe it or not, that's her real name. Any leads? The case is closed. OCP won't spend a single dime on the murder of a prostitute. Cost optimization. Fancy name for we don't give a shit about poor people. So if you were to look around the crime scene, you would potentially be exposing OCP to extra costs. If you want to do that, be our guest. Do you have any thoughts about that murder? I'd bet the girl was killed somewhere else, and the body was only dumped here. And we got the tire tracks, drag marks. If we find a car that matches, we'll find our perp. Yeah, I guess the perp had his hands covered in some green-blue guacamole-ish goo. The body's covered in it. Jó, hát ez majd jó lesz egy magyarítás egyébként. Lehet, hogy lesz már egyből ilyen gép is majd hozzá, amikor kijön. Do you have any thoughts about that murder? I'd bet the girl was killed somewhere else, and the body was only dumped here. And we got the tire tracks, drag marks. If we find a car that matches, we'll find our perp. Megöltek egy prostit. I guess the perp had his hands covered in some green-blue guacamole. De nem itt, hanem csak idehozták a hulláját. Why does it always come back to food with you? Anyway, we need to do a proper analysis. Is that homeless man considered a suspect? Nah, we know the guy. You can rule him out. The guy's a loon, a mental patient. He thinks that aliens dumped the body here. Talk to him if you want.
Just prepare to hear a tall tale about green people. The best way to cut the costs of policing is to cut the criminals down. Tell me about it. I didn't join the force to pick up dead bodies off the street. Yeah, but what can we do? I will look around. We must bring the murderer to justice. Ha? Casey Carmel gyilkosa. Igen, ez megint ez a scan, hogy... Somebody dumped her a few feet from here. The blood traces on the ground indicate she was dragged. Nasty wound. Looks like she was hit with a blunt object, possibly a hammer. That's this green-blue shit under her arm. No idea what it might be, but there is more of it around. Her heels had to touch the ground when the body was dragged. Yeah, probably belonged to our victim. Let's try to find other clues. Poor Casey. Custom extended wheelbase. Have you seen a vehicle like this around? Nah. But that narrows it down significantly. Good catch, Robo. What do you know about the dead body we found here? It's as simple as it gets. Aliens did it. Aliens? I've been investigating them for years. They send rats to spy on me. They don't want me to show you this list. What list? It's a list of aliens living in Detroit. All 37,617 of them. The murderer included. Am I on the list? On the alien list? Of course not. You're on another list, but let's not worry about that now. The scale of this conspiracy frightens me too. But maybe we can narrow it down if you found any clues at the scene. You know, something unusual? I'm afraid I cannot rely on your assumptions, but please do stay available for further questioning. Most likely a van with a custom extended wheelbase. Does your list contain any information? Az, ami idegenekről beszél, az a... Jackpot! I've got a guy with a van that matches your description. I don't know his ID, but I know where you can find him. A film set near the courthouse. They're shooting a TV commercial and it's run by aliens, so it all makes sense. Casey must have discovered something there, and they got her. That must have been what's happened. Why do you think that aliens are involved? I saw the guy who dumped the body here. I saw his skin. It was green and glowing like those toy dinosaurs that children play with, and years later develop serious diseases from. Tehát azt mondja a csávó, hogy ezek idegenek voltak, akik megölték a csajt. Azt mondja, hogy látott egy furgont, ami innen elhajtott, nem tudja a rendszámát, de tudja, hogy hol találjuk meg, és itt nem messze van innen egy ilyen tévés stúdió, vagy mi. És azt mondja, hogy lehet ez a Casey, tehát a halott kurva, ő is ott valamit így kiszúrt, vagy nem tudom, és akkor azért ölték meg, és látta, amikor kidobták ide a testét, és azt mondja, hogy a bőre világított zölden. Most azok valamilyen neonpánkok lehetnek, vagy nem tudom, valami ruha rajta. Nevertheless, I recommend you consult a psychiatrist at the earliest possible time. Now, the set.
Filmforgatás helyszínére kell mennünk. Tudok menni autóval. És megint megijesztem, a faszom. Elkezdtem marha jól néz ki ez a játék. Jó, oké, hogy most én ilyen alacsony szép felbontással játszok, tehát az FSR eléggé eltorzít dolgokat, de úgy jól néz ki a játék, úgyhogy remélem ezt kijavítják, hogy ez fusson. Legalább egy high grafikán rendesen. Egyébként marha halk a zene. Így hallom halkan a zenét, de... Tehát valahogy így. Ki van ma szerelve, nagyon halk a zene volt. Aha, ez ugyanaz a graffiti. A gyerek nyoma. What is happening here? They're shooting a TV commercial for Sunblock 5000. Night does not seem an appropriate time for such practice. Yeah, they ran into some problems, and it's running later than expected. I swear, we're staying here until we finish, or you're doing it without me. Jerry, don't you think you're being unreasonable? You better find us another understudy so we can get this over with. Let him in. We don't want to hinder the work of law enforcement. I have reason to believe that someone from your crew is involved in a crime. We found a green-blue substance like your sunblock at the crime scene. The suspect was driving a van with a custom extended wheelbase. We use a lot of different vans, but I wouldn't know if they're the type you're looking for. In that case, I would like to look around. Actually, you could be of some use to me, too. I have a problem here, and its name is Jerry. Jerry Jenkins. I need a reason to cancel his contract, and I think you could find one for me. That does not sound like a task of a police officer. But it could be, though. I'm sure he's guilty of something. You just have to find out what it is. I can give you access to anything without a warrant. I only carry out the request of justice. I believe that. Dig deep. I bet Mr. Big Shot doesn't have a clear conscience. Start with the computer. There's a list of vehicles allowed to park on set there, but look for something on Jenkins too. Azt mondja, ez a Jerry Jenkins az olyan bassza csőrét, hogyha utána nézne a filmforgatás körül dolgainak, akkor megengedi egy körbenézést. Mondta, hogy hát ez nem egy rendőrtisztnek való feladat. Ha? Szóval... Bazd meg! Ez nem ami a kettőbe volt az a reklám, hogy a csaj bekente magát és mondta, hogy ez a napfaktor 5000 vagy mi volt, de ugye ez a sunblock, ugye a eredeti nyelven a neve, ez az a krém, amivel ilyen a reklám... Ugye a RoboCop-ban vannak ilyen TV reklámok, amik így a jövő
tévéreklám, minden, és akkor ugye mindegyik ilyen van fasság, vagy nem tudom. És hogy ez az a krém. Hát most nem tudom mi van. The evidence I have gathered shows that you are connected to the investigation that I am conducting. So what? The perpetrator was someone with skin that seemed to be covered with sunblock. I saw the storyboard. You fit the description. Nice try, but I won't even touch that toxic goo. I've got it in the contract. I use body doubles for all the shots where I'm supposedly covered with it. Wait, that bitch sent you after me, didn't she? She's looking for a way to screw me over and hide her incompetence. You want to investigate something, then ask her about the guy she hired as the understudy. His face looks like a walking mugshot. On top of that, I bet he's the one who stole my ring. See what she has to say about him, pal. I spoke with Jenkins. He mentioned that you hired a criminal. This individual may be the perpetrator I am looking for. You mean the understudy? Did Jenkins tell you that I hired him? He was the one who recommended him for the job. Don't believe me? Check the camera footage to see what good friends they are. Why did you hire the understudy? Jenkins' contract says he will not use sunblock, and none of the professors. I had no choice. Jó, azért most elnyomkodom most már, mert amúgy is van a rendes végigjátszás alatt, már jobban megzéljük. Vizsgáljuk, hogy mi van. Check the camera footage. Who are you, pal? Your agent sent me. Special services. Pussies, man. I've got a place. Of course, Mr. Jenkins, I'll take... Take it and get lost. The smell of hard-boiled eggs mixing with this green shit makes me want to puke. Looking at your face doesn't help either. You mentioned something about special services. Only the best in Detroit. I find that hard to believe. I've got just the girl for you. Her name's Casey. She's... No names. Your understudy offered you Oh, the de nyomom már services ezt a of a nagy fényt. prostitute. She was likely the prostitute who was killed. People offer me things all the time, but that doesn't mean I accept every one of them. Most kis nyomom, mert nem akarok itt belelógni az egészébe. Withholding information about illegal activity is also a crime. Ha! If that's the case, I wouldn't be the only criminal in this goddamn business. You know what? Now that I think about it, why shouldn't I help the law enforcement of this here beautiful city? Where can I find the understudy? He works at a gas station nearby. But I don't think that's his main source of income. I am not done with you yet. Do not leave the city.
Tudok átmenni. Az understudy az nem tudom mi. Az ami egy ilyen segéd, vagy nem tudom. Még mindig nem tudom, hol van a telefonomban. Várjál? Menjünk már oda. Ezt a telefonost akartam először megcsinálni. Itt kell egy telefon találni, ugye? Nem hiszem, hogy pont ez a telefon működne. Igen, ezt már először meg is néztük egyszer. Itt is van egy teló. What? Is this Maurice? Listen, man, I'm really swamped with the laundry right now, so make it quick. So you would not want to earn some money, would you? I don't! I mean, I do. I do want to earn money. But wait. Your voice. You sound like... A future happy customer. Fucking RoboCop! You want to bust me? Why don't you do a better job of finding guys who vandalize phone booths? I'm losing customers because they can't find working payphone in this goddamn... What the fuck is it this time? Anybody home? Don't hide, Maurice. It's just a friendly visit. You like to do laundry? You should try working at the laundromat instead of violating the basic rules. RoboCop, you have to help me! The back of the red building by the supermarket. Apartment 6. There's some guys here. I think they mean business. Hurry! He's on the phone. Ő hívta ezt a Morris nevű drogdílert, aki először reküdt a faszban felismerhető RoboCop, és pont közbe törtek rá ilyen rossz arcok, és most meg arra kér a RoboCopot, hogy segítsen neki. Robotsaru, ments meg! RoboCop, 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 RoboCop. Na itt merre? Start shooting again. Make sure the kids hide under the bed. Drog. Kössük a lábnyomokat. Mert itt van valami.
Listen, guys. I'll never touch your stuff again. I swear. That's not why we're here. So what do you want? The money? I have your money. You only have half of it, and that's the problem. You're selling our product at half price. That makes my customers complain about my prices. It ain't nice, Maurice! Maybe you think that building a customer base by selling your product under its manufacturing cost is a good idea. Under what? But it's not. Such practices are spoiling the market. It's been proven time and time again that such action leads to a reduction of future demand, yours included. Antitrust laws are there for a reason. Shit, Maurice! All we want to say is that you violate the basic rules of the market with your predatory pricing. We can't just go along with that. It's unfair and unethical! Not to mention illegal. The fuck? You are under arrest. Come quietly, or this may be the last economics discussion you will ever have. Get him! Let's give him a warm... Oh, shit, man. Why did you do that? What am I gonna sell now? There are serious charges against you, Maurice. However, you can hope for a reduced sentence if you reveal where these 3 dealers keep their drugs. Or I can jump into that pile of garbage below. A few bruises is better than jail. Do you know what the likelihood is of surviving that? I know the hood better than you do, cop. So try some different talk, or I'll jump. You can die. The likelihood that the jump will not be fatal is 9%. And that was supposed to convince me? 9 out of 10 is almost a sure thing. See ya! Nem itt neki mondta a Robot Zsaru, hogy hiába ugrik le, 9% az esély, hogy meghal. Tényleg nem halt meg. Összetörte magát. Na, oké. Akkor van még egy küldi, ez a... Kiölte meg ugye a Choice-it. Ezt megnézzük. Skill pont. Miért vegyünk akkor armorra, vagy... Ja. Shield. Ilyen ez a krém nyomai rajta vannak az ajtón. Who's there? You have to help me, man. This shit is burning my skin. Itt van. Sunblock Nekem is is the least tetszik. of your worries. Nekem is tetszik. Ezt I know why you're tuti here, but megveszem. I'm innocent. I swear. You are being detained in connection with the murder of Casey Carmel. Tehát ugye forgattak egy ilyen reklámfilmet megint ez a krémhez, és akkor... I didn't do it! Jenkins killed her! Jerry Jenkins! The guy from Valami megölték a You have csajt. to believe me! You will make your statement at the station. And you'll let Jenkins walk free.
He's the one who killed Casey! They met here yesterday! Casey's body was covered in sunblock. The evidence points to you. I arranged the meeting, I admit, but I was gone when this happened. When I came back, she was already dead, and I decided to get rid of the body. Jenkins is the only one who could have done it! Why did you not go to the police? What would I say? That a famous celebrity killed a street prostitute in the back of my gas station? That's a bit much even for this city. Dumping that woman's body in a dumpster seemed like a better idea to you? It's not my fault that people would rather believe a guy from TV over me. Why would Jenkins kill that woman? I don't know. I wasn't there. Are you stalling? She may have mentioned something about one... Why would Jenkins be... His age... And Jenkins... He was... Okay. I will verify. Azt mondja ez az emberke, hogy nem ő ölte meg, hanem az a Jenkins, ő csak kidobta a hulláját. Nem akart gondot ez a benzinkútja körül. Tudom, ez elég fura ez a történet, de... Egy... Aha, itt van egy kukkoló, izé. Ja, ugyanaz a vértípus. Ugyanaz a típusú szemüveg, amit a Jenkins viselt. Ezt meg kéne nézni, hogy ez... Jenkins ölte. Ennyi. So, did you find anything? According to the evidence, I told... However, I Jó. Ja. Az kicsit elnyom. Ti kezdem minden. Robot sarú bűnmegelőzési csoport OCP. És halál. Hát le kell tartóztatni, de biztos ellen fog állni, ezt meg le kell lőni. I always wanted to be a cop. I even applied to the academy, but it turns out that extensive criminal history and drug addiction prevent you getting in. Te mit csináltál itt, mi? Mit csinálsz itt? Mit csinálsz itt? Robocsaru. I can't let you in, Robo. They're in the middle of a shot. This cannot wait. They say that 20 seconds in the California sunshine is too much these days. Ever since we lost the ozone layer. I have a solution for you if you are looking for some protection against that California sunshine. The hell? A stay in Detroit prison. Jerry Jenkins, you are under arrest for the murder of Casey Carmel. I seen you on TV.
You're glitching again. Ah, it hurts. For fuck's sake, it hurts. Jó. Nem tudom, hol lehet még ilyen... Egyébként tudod, milyen játékot viselnék még el? Például, ami tehát ilyen... Nem ezek a mainstream hősök. Mert ugye ez a robotzsaru is, ő is ilyen független stúdiónak tehát egy ilyen komik a karaktere. A Phantom, az aki kalózok ellen lép föl mindig, és ilyen régebbi időkben, 1780-as években. Hát kinda ilyen Batman, de nem az. És meg a Darkman. Ezekből jó lennének ilyen gémek amúgy. Kurva örülnék. If you feel lonely, you know where to find me, officer. De ez hülye, nem látja, ez egy robot? Robottal... akar kúrni. Cherry Jenkins Project Doom. TG Laser, az a filmben volt a reklám, ami egy pörgette a kezébe a pisztolyt. What? Someone knocked out his teeth, including the gold one. He's asking if anyone found it. For some to learn how not to lose the track of time Lejárta. is to learn how not to lose their money. A parkolójegy lejárt. Jött ez a ghoul hang. No short-term investments, not in this market. We're looking at an annual return of 9.2% if you diversify your portfolio based on the volatility report. Deferred profit shares are where it's at. Trust me, I know what I'm talking about. But you're homeless. It's a metal fist. Look who it is. You need to be taught some Az meg. Csak nem viccelne. Ezt nem tudom aktiválni.
lenne ilyen... De tényleg, ennek a fegyvereknek nem tudom mi értelme van amúgy. Ezt az egyet nem értem, most RoboCop sose vett föl ilyen. Neki voltak ilyen egyéb, például volt az a kezére rakható cucc, az kurva jó. Meg a izét elfordnám, amivel az a katonai ágyú, amivel így őt is megpróbáltak kiiktatni. Azt például, hogy föl lehetne venni. Kéne ilyen heal cucc. Ez így nem lesz jó, megint beszopok egy ilyen ágyút adni. Az igen, geci. És grab. Ez már egy kicsit izgi volt az előbb így. Majdnem elraktak, geci. Még mindig kéne hírt cucc, azt nem tudom kinyitni. Down the elevator. Vitality level. Mondjuk a controls, keyboard mapping.
Az, hogy track the... Tehát, hogy küldetéskövetés, az Q-ra, azt nem tudom átállítani? Egyébként most sokkal jobb lenne, a Q lenne mondjuk ez a shield. Ja. Slow motion, T, shockwave, ja, is. Ja nem még ráadásul a fegyver. Ez nem jó. Hülyeséget csináltam. De ezt például én nem tudom átrakni. Van legyen mondjuk. X. De hogy jutok át itt? Ja, hogy itt át tudtam volna törni a falat, jó. Így is jó. Még mutathatnál a törhető falakat. Are you the police informant? Do you know where I can find Soot? Oh man, all great questions, but could you untie me first? They really outdid themselves with these knots. Talk. Hey, I don't know how you usually operate, but that type of information don't come free. It is a privilege and a merit for civilians to assist the police in capturing wanted fugitives. Well said. What can I say? I'm a sucker when it comes to helping the cops. So, it seems that the new guy saw the punks' attack on the TV station and decided to meet with Soot on their turf. The meeting is supposed to take place tonight during Soot's concert. Concert? I know. I'm not really a fan of his music myself. But that's not what those shows are really about. Why don't we, get out of here, huh? Lewis, Soot is meeting the new guy tonight at the old slaughterhouse. Copy that. Pick me up at the station. I'll grab my gear. By the way, I've got something for you, Murphy. They call me Pickles. And you guessed it. There's a funny story behind that name. This one time, I saw Torchhead stealing a delivery truck. I went after them, hoping that a VCR would fall off the back of the truck, you know? But it turned out to be groceries. So they left it. I made a pretty penny that day selling pickles. Still have a couple of jars laying around if you want them. So you are an opportunist. Hey, I prefer street entrepreneur. You know what they say, a good business is where you find it. De nem volt semmi.
Miért tudtam azt kinyitni? És merre kell kimenni? Gyere már, bazd meg. It's nice to be free again. Thanks, Tin Man. Hey, did Briggs tip you off that I might be here? Officer Briggs? Yeah, he's my police go-to guy. Officer Briggs is missing. Missing? Shit. May our city have mercy on him. Do you think Briggs is in trouble? I really don't know. Last time I saw him, he was going to check a case of missing bodies. Sounded like a bogus lead, so I didn't press him. Funny enough. He always tells... Jó, oké, majd. How do you know? Majd mikor végigvisszük, akkor... He must have... It's his... Now... This is... I will... But... We will proceed... for... Hey, Tin Man, over here. This is where Briggs lives. Let's get this over with. His watch is burning a hole in my pocket. Menj már, vezetni fogunk. Várj, ez arra van. Ez arra van. De úgy néz ki, hogy a kocsinál van vége a játéknak. Még ez a Briggs őrmester, akinek ő volt az informátora, ugye eltűnt. Most valami ilyesmiről van szó, hogy Briggs rendőr Are you tiszt. going into a drug-related withdrawal? Do you require medical assistance? What? No, I'm just nervous. Me and Gail have a complicated relationship. She's good at reading people, and I'm the type of person that doesn't like to be read. I know that inevitably I'll do something. This is it. Deep breath. Let's do this. You first. RoboCop. Are you here about Mike? Yes, I am sorry to hear about your husband. Oh, no. This junkie is not coming inside. What else are you gonna steal? Funny you should say that. I can't stand him. I'm sure he has something to do with Mike being missing. Ez a felesége az eltűnt Are you rendőrnek. any closer to finding my husband? We are still looking. I've already Jó, reported igen. I heard that he was looking... an old... Anyway, Mike went...
Where do you live? Mondom, ez majd rendesen játszunk, akkor majd követjük a izét, csak úr, sokat beszélnek benne, egyébként foglalkoztak ezzel a játékkal amúgy. Tehát van sztori, vannak szék. Knowing you're on the case makes me a little less anxious, RoboCop. Now I just need to break it down for ourselves. Egyébként jó a voice acting benne, szerintem tök jó. Tehát ilyen jó van megcsinálva. Az arcok is jók amúgy, nem mocap, de én el vagyok vele, amúgy. Ami... szép. Kosárpályára vezet az utunk. Szegény izét nem engedte be, hogy csövi. We are not done. We're not? You still have that watch, do you not? There is someone who needs to learn what time it is. Is that a movie quote or something? I'm pretty sure I heard that somewhere. We must get to the basketball court. That's just around the corner. Are we playing? What's that got to do with time? Is it like time to kick my ass? We are going to remind Gale's son that it is past curfew. Oh, Daniel. Good evening, citizens. I need... Need what? Some spare parts? Hey, there's a mechanic up the road. Is a metal shell all you see when you look at me? Shit. Is he always like that? That's right. He's one existential motherfucker. And that's why we're a team. What do you need? We're looking for a kid. His name's Daniel. He was playing here earlier. Why? Is it past his bedtime? It is. Yeah, I saw a couple of kids drawing with chalk. Thank you for... Congrats. Jó, igen, most a gyerekét I see a keressük. couple of drawings over there. Na, ja, hogy ez futni is tud, jó van. Not long ago. There's more over there. Gyere már, csövi. Ja, még egyébként még ugye lehet, hogy ugye csiszolnak is még több dolgot rajta, tehát ez még csak egy demo. Daniel! Come on, kid! Where are you? You should be somewhere around. Keressünk nyomokat Daniel tartozásáról. Shoeprint, size 7. That's gotta be his. What about over there? No, it is locked. They did not go inside. Igen, nem érhető el ilyen gyerekek által.
threw out the chalk here. Must have found something more interesting. Igen, remélem, hogy kijön a játék. Ugye ez a fő kampánya, meg minden ez az egész. Jön majd hozzá ilyen DLC, hogy a filmes ilyen chapteröket le lehessen játszani, a body kerékkel, meg a robokén, vagy lehet alapból benne lesz valami ilyesmi. What the fuck? That was close. We'd better hurry. Do it. Come on. And him. What are you waiting for? Fuck him up! He's laughing at you! Hey, what the hell's going on over there? Yo! Daniel! Oh no. It's the cops. I don't want to go to jail for this shit! Is that a gun? Oh, you're in so much trouble, kid. No, it's not. Whoa! What the hell? You're lucky that Tin Man here doesn't have a real heart. He'd have a hole in it right about now. Sorry, sir. You will be once your dad hears about this. My dad's missing, so he can't tell me nothing. My mom said that he's out on an assignment, but I know the truth. He's not coming back. Why'd you say that? He's always been a stickler for following the rules. I guess that's why he's missing. Cops can't shoot without giving a warning, and someone got the drop on him. But that's not gonna happen to me. I'm going to be the one that shoots first. That's why my friends say... Your friends are knuckleheads. If you listen to them, you're a knucklehead too. Szakál elég fura ennek a NPC-nek, mint egy papírra lenne ráragasztva, ilyen papírcetlik. Ez kicsit ré. És nézem amúgy. Those friends of yours. Mi ez a szakál, geci? Take the easy way out. You don't want to go down De lehet azért, mert lov... It leads to lov grafika van. Egyébként ezt nézzük már. Textures. Dark. Nem. Szépen milyen, hogy H-ra tesszük. Lonely place. Do you know why your dad is such a stickler for the... Ez a szakál, ez elég vicces, akkor nem attól függ, hogy mire van beállítva. Textures, ezt lehet máigról, és azt nem is tudom miért üzéltem le. Rules. 'Cause he's a chump. Because it's the right thing to do. It's not always easy to do the right thing. It takes... strength. And you think my dad has that kind of strength? Are you kidding me? Your father has enough strength for the both of us. He even helped an ungrateful addict that he found in one of these buildings that smelled of rotting garbage, half dead and covered in vomit. And instead of writing him off, your father opened his home to him because that's the right thing to do. That's strength. Don't... Mom. Jó, kész. Nem kell. You can start by giving her this. She's looking for it. Is he going to arrest me? No, it's your first offense. So he'll let you off with a warning. Right? Right. It's late. Let's get you home. Well, you told my mom about the gun? No, she doesn't like me already. Thanks for the help, Tin Man. I'll talk to you later. Hey, partner. What's the status on the old slaughterhouse? I had to take care of something. We can go there soon. Sure thing. Pick me up at the station when you're done. De várj, menjünk vissza a kocsihoz, nem tudom mit
írta azt, hogy ugye itt nem visz tovább a játék, mert hogy itt ért véget ez a verzió. Azért még egyszer megnézem, hogy hát valami. Egyébként, hogyha most nézzünk egy ilyen full grafos, ez most nem baj, hogy szaggatni fog. Epic, bassz meg. Hogy néz ki a játék? Vagy egyébként itt sem olyan szép. Hogy várjál? Elfesert. Csoljuk ki. Jól néz ki amúgy. Jól néz ki így, igen. Jó, tehát alapból maga így a setting, így az egész világ, meg nem azt mondom, hogy gyönyörűnek kéne lenni. Ez egy koszos város, de akkor is látjuk, hogy a maga grafika az úgy jó, tehát hogy tök fasza. Alig bírtam mozgatni az egeret, geci. Na így már jó. De jó, úristen. Hello, macska. Így csicsa. Igen, end of RoboCop demo. This is end main prototype. When you play, you can search for the city complete side quest. Tehát, hogy még így lehetne így járkálni. Hát... Mindegy, jó, nem is akartam ezt annyira így... Várj, ezt lehet trekkelni, mi a fasz? Na mindegy, és kacok, szerintem ennyi elég volt, szerintem eléggé kijátszottuk ezt a demón. Most még ott lehetne keresni egy-két ilyen izét, hogy elkezd zárni a csapot, ilyen hasonló, meg elkezd zavarni a hangoskodó gyerekeket, ezt így hagyjuk szerintem, majd ráírjunk a full game-et, majd így kompletionistázni. Nekem tetszik. Egyébként mondom, ennyi ugye a performance az gatya. Tehát remélem, hogy ezen javítanak, mert azért szeretnék azért elég jó. Legalább egy high-on játszani, úgyhogy meg legyen a tudom én hány FPS-em. Amúgy maga a játék szerintem kurva jó. Eddig engem ez a game, ez megvett. Tehát ez így oké. És akkor ugye nyilván később egyre bonnyi területekre kapsz. Ez ilyen semi-open world, mint a izé volt ilyen nekem ami hasonlít rá mi az a Csernobilos? Chernobylite. Na, az is ilyesmi volt, hogy mindig bedobott egy ilyen kisebb mapra, és akkor ott kellett csinálnod ilyen küldiket. Lehet, hogy ez így lesz, hogy Detroit különböző kerületeibe kapsz majd ilyen küldetéseket, meg ott föl kell fedezni a területen lévő elérhető küldetéseket, meg lenni egy main quest, egy main szál is, úgyhogy nekem ez itt tetszik. Kíváncsian várom, aztán majd, hogyha elérhető lesz számomra, remélem minél hamarabb, akkor fogok vele játszani. Na, addig is lehetek jók, köszi a figyelmet, szép estét, szép napot, későbbi nézőknek különösen köszönöm a figyelmet, lehetek jók, puszi pacsi, csá!